Az Electrolux felültöltős mosógépei közül ez a modell egy 5,5 kg ruhakapacitással rendelkező készülék. Vezérlését tekintve rendkívül egyszerű, van egy programválasztó, amivel a ruha anyagát kell meghatároznunk, annak megfelelően ugye, hogy milyen ruhát tettünk a készülékbe. A mellette lévő kapcsoló segítségével ki tudjuk választani a használni kívánt centrifuga fordulatszámot, illetve a mellette lévő skálán ki tudjuk választani a használni kívánt hőmérsékletet. A gomb többszöri benyomásával tudjuk ezt megtenni. Ahányszor megnyomjuk, ugye mindig ugrik egyet a következő hőmérsékletre. A fő programot ki tudjuk egészíteni előmosással, illetve van rajta egy gyorsmosási lehetőség, illetve kevésbé szennyezett ruhák esetén a mosási fázisokat lerövidíti a készülék a alsó opció kiválasztása mellett, és lehetőség van a programhoz tartozó öblítések számát eggyel megnövelni. Lehet késleltetni a készülék indítását 3, 6, illetve 9 órával. Hogyha minden értéket beállítottunk, ami a programhoz általunk megfelelő, vagy számunkra megfelelő, akkor a jobb alsó gomb benyomásával tudjuk indítani magát a mosást. Belső kialakítását tekintve van egy mosószeradagoló tartály, ugye bal oldalra kell helyezni a mosószert, hogyha előmosás is tartozik a programhoz, jobb oldalra kell helyezni a főmosáshoz tartozó tisztítószert, és középre pedig magát az öblítőszert kell beöntenünk. A mosószeradagoló tartályt könnyen ki tudjuk venni, szét lehet szedni egy mozdulattal, ezáltal nagyon egyszerűen és könnyen, tisztán tudjuk azt tartani. A gomb benyomásával tudjuk kinyitni magát a dobot. Egy viszonylag nagy betöltőnyílással rendelkezik a készülék, de ugye ez szükséges is az 5,5 kg ruha behelyezéséhez.